December 13-án, Luca napján kezdenek hozzá a Luca széke készítéséhez. És azt tartja a mondás, hogy ez egy varázsszék, mert aki karácsony este elviszi a templomba, és rááll, az megláthatja a falubeli boszorkányokat, mert azoknak akkor még szarvuk is nő. Megkértem egy asztalos mestert, készítsen nekem egy széket. Ó, egy széket? Egy széket? Hát lássuk csak, miből is van egy szék. Hát van az üléséből, van a lábából, de kutya hideg van ebbe a műhelybe, be is fűtök egy kicsit. Nem árultam el neki, hogy ez Luca széke lesz. Csak azt mondtam, hogy 13 féle fából készüljön. 13 féle fa? Oda néz, ott egy fa. Ez egynek jó lesz, ott egy másik, harmadik. Hú, ott is van, a műhely sarkában sok apró darab fa. Összegyűjtöm. Nézzük, mint van. 1, 2, 3, 4, 13. Meg is vagyunk. Azt is mondtam neki, hogy vasszöget, vascsavart és egyéb vas alkatrészt ne tartalmazzon. Ide néz, itt egy vas. Hogy kerül ez ide a szék közelébe? Na gyorsan, tűnj csak innen. És még azt mondtam neki, hogy december 13-án Luca napján kezdjen hozzá a szék készítéséhez. De csak úgy dolgozzon, szépen, lassan, hogy pont karácsony estére készüljön el. Első nap, mondjuk, fűrészeli. Na, itt ez a deszka, ebből lesz mondjuk a szék ülése. Itt a kis fűrész, le is vágom az egyik oldalán. Ez. Most levágom a másik oldalát is. Ez a szép, egyenes lesz. A kezdésnek nem is rossz. Második nap, beilleszti a lábait. Aha, ebből a fadarabból lesz a lába. Na ezt most jól hozzászorítom. Egyik, most jön a másik lába. Ez az. A harmadik. És a negyedik. A harmadik nap kalapálja. Igen ám, de csak fából készült szegeket használok a székhez. Meghagyta a gazda. Itt az egyik szög. Itt meg a kis kalapács. Ígyni, ide jön a másik szeg. Ígyni. A következő nap fúrja. Ez a kedvencem. Itt a kis fúró. Egyik luk. Ez. Mellé csinálok egy másikat is. És most a kettőt összekötöm. Ez az. Ez lett a fogantyúja a széknek. Utána csiszolja. Itt a zsebembe a csiszolópapír. Hát megcsiszolom először is az ülését, hogy a szálkák ne bújjanak bele a nadrágunkba. Aztán a sarkait lekerekítem, hogy ne karcoljon. Így né. Az utolsó nap pedig lelakkozza. Itt a lak, itt az ecset, először a lábait. Azaz, ez meg is van. Most jön az ülése. És a végén a támlája is. Kész is, még egy kicsit szárad, aztán kész. Mondjuk, játékból most van karácsony este. Bekopogtatok hozzá, megnézem, hogy elkészült-e már a Luca széke. Hát kopognak, lássuk csak ki az. Há, jó estét, gazduram! Jó Kerüljön estét, bejön. Kívánok, jó estét! De kutya hideg van, na jöjjön csak! Mi járatban, gazdura? Mi járatban? Késő éjszaka. Jöttem a székért. A szék? Hát elkészült-e már a szék? Elbizony. Na jöjjön csak, ide nézzen. Ezt nézze meg. Kész van. Szék. Nem ragad? Már nem, már megszáradt. Na, próbálja csak ki, gazduram. Üljön rá, ez olyan erős ki... Hé, hát mit csinál? Hát ráállt a székre? Hát minek arra? Gyorsan egy-két összeálljon le róla. Hát nézze meg az ember, hát még összepiszkolja. Hát na, azt mondta, próbálja ki. Hé, ember, hát egyet mondjon már meg nekem.
Miért áll rá folyton arra a kis székre? Hát, ez egy varázsszék. Micsoda? Luca széke. Ez Luca széke? Megyek a templomba, ráállok a székre, és meglátom a falubeli boszorkányokat. Uha. Mert azoknak akkor még szarvuk is nő. Szarvuk? Hát de komám uram, hát nem félkend a szarvas boszorkától? Hát az nem veszélyes... kell félni a boszorkányok. Hát, boszorkányok nincsenek. Hát jó, de én azt hallottam a szomszéd faluban, hogy aki meglesi a templomban a Luca székéről a boszorkát, azt a boszorka elkezdi üldözni. Micsoda? Utána szalad, utoléri, elkapja és elviszi egészen a pokolba. Na köszönöm szépen, akkor mégsem megyek boszorkalesre. Hát gazd uram, hát inába szállt a bátorsága. Hát ne féljen, ugyanis egyebet is beszélnek az emberek. Mit? Ha már egyszer kergeti kendet a boszorkány, hát csak hincsen az orra elé mákot a földre. Mákot? És akkor, igen, ahogy mondom, mert akkor addig nem szaladhat tovább a gonosz banya, amíg szemenként össze nem szedi az összes szemenként? Mákot. Szemenként? Igen, ezt adja. Akkor mester uram, tessék, adjon nekem egy kis mákot. És akkor mégiscsak megyek boszorkalesre? Na szerencséje van, gazd uram, mert éppen most készül a konyhában a mákos begli. Maradt még egy kis mák, ezt jó szívvel odaadom. Tessék! Köszönöm szépen! Na, viszontlátásra! Viszontlátásra! Hé, álljunk meg! Hát a kis szék! Hát itt maradt a kis szék! Hát itt ne felejtse! Na vigye! Köszönöm szépen! Viszontlátásra! Viszontlátásra! Kellemes ünnepeket! Viszont kívánok! Megyek a templomba, boszorka lesere. Dicsőség légyen ott fenn az Istennek, békesség légyen földön embereknek, és jó akarat mindenféle népnek. Ide értem a templomhoz. Bemegyek, leteszem a Luca székét, ráállok, és körbenézek, hogy vajon vannak-e itt boszorkányok. Ott nem látok egyet se. Ott sincs. Ott egy. Egy másik. Ott egy harmadik. Negyedik, ötödik, tizenötödik. Itt egy igazi boszorka! Menekülés! Hát majdnem elfelejtettem! A mákot szórd el! Bizonyám, a mák! Nesze neked, gonosz boszorka! Jaj, nász! Honnan tudtad? Honnan tudtam? Hát az asztalos mester mesélte! Na majd megátkozom a szerszámát neki! Na csak szedegessed, szemenként, gonosz boszorka! Egyenként? Kettő! Egy! Úgy bizony! Összesöpröm,
gyorsan! Táncra perdült az orosz poszorka! Nem szereztem ki!